Jó srácok és lányok, én Zsombor vagyok, és ebben a videóban, ahogy láthatjátok, a KDS videójára fogunk reagálni. Így néz ki minden FIFA játékos hétvégéje. Szerintem bele is kezdhetünk. Akkor kezdjük. Remélem most már van hang, mert itt az előbb elindítottam a videót, csak nem volt rajta hang. Szóval újra kellett ezt az egészet most csinálnom. Idegesség, szomorúság, indulatosság. EA Sports! EA Sports! A rendszeres FIFA playerek között ez csak a minden hétvégente megrendezendő Weekend League-et írja le. Most én is kipróbáltam, és hát elég keményre sikerült, és hát szerintem minden létező hangulatot demonstráltam ebben a videóban, de hát szerintem a FIFA játékosok tényleg meg tudnak érteni. Fogadjátok szeretettel az első FIFA videómat, hogyha szeretnétek még meg tetszik, akkor még nyomadhatok, szóval nyomjatok egy lájkot majd. Viszont még mielőtt itt nagyba belekezdünk, egy ajánlást hadd tegyek, hogyha szeretnétek olcsó játékokat venni, akkor nyugodtan menjetek le a leírásba, ott megtaláljátok a G2A oldalát, böngészetek rajta egy kicsit, és biztos vagyok benne, hogyha már valamit kinéztetek, akkor ott megtaláljátok olcsóbban, szóval menjetek le a leírásba, és jó vásárlást, csok! Hölgyeim és uraim, itt a hétvége, eljött az ideje, hogy végre behúzzak 15 viktorit a Weekend League-be. A csapat nem máshogy néz ki, mint a kapuba a jó öreg, aranykezű Martinez, középen Coman és Lucio, balszéle Capdevilla, gyönyörű, kedvencem, jobb hátul Cancelo, nagyon szeretem, imádom, nézzük a középpályát, a jó öreg, klasszikus Pirlo, itt van egy Kevin De Bruyne, mellette a jobb keze Gordon Ramsay, kijött a konyhából az öreg, és Da Baby, baloldalt, már 91-es, ez még 90-es volt múltkor, és a két csatárunk nem más, mint Paulo Sánchez, és viszont azon gondolkoztam, hogy most lehet tényleg a titkos fegyverünket, a jó öreg Ronaldót be kell hoznunk. Nagy reményeket fűzök ehhez a hétvégéhez is, ugyanis ez is szerintem jól fog sikerülni, mint a múlt hétvége. Jó, nincs még minden veszve. Ez még csak most kezdődött ez a meccs. Elmegy mellette! De mit csinálnak a játékosaim? Nyomom, hogy arra menjen, és egyszerűen mielőtt vált, így nyom egy ilyen ívet, egy kört nyom. Hogy direkt messzebb legyen pont annyi lépésre, hogy el tudja lőni. Nem én irányítom a játékosokat, direkt ívre futnak. Léci! Roni, gyerekek, ott van az öreg bolondjóska. Jó van, visszahozzuk. De! Hát keresztbe futnak az embereim! Roni! Tesó, meg fogsz menteni. Visszahozzuk, 4 gól. Gól. Roni! Mit csinálsz, te állat? Mekkorát küzdesz? Gyerünk, visszahozzuk, 20 perc van még 3-at veretni. Gyerekek, egy meccs, egy lose. Na gyerünk, Polska ellen vagyunk. Menjél, Da Baby! Rossz fele tolja. Bolond csel, Roninak be. Ne. Ben Roni, gól. Itt nagy üvöltözés látható. Elmész a picsát. Mi történik ezzel a Omegle TV-re és Omegle-re. Azt ott nézzünk meg, hogy miket csinálnak az emberek. Szóval mindjárt jövök. Na, visszajöttünk, közben itt vagyunk a tévén, az Omegle TV-n. Szóval kezdhetünk is, de itt valamiért már megint nem... Miért azt írjuk, hogy... Én adtam a kamerához engedélyt. Srácok, akkor ez most hogy van? Sem indul.
Hiába nyomom. Akkor várjatok, itt utána nézzünk a dolognak. Mi lehet itten a baj? Akkor letöltjük. Most mi van vele? Most letöltjük, most nem tudok mit csinálni. Maximum akkor ott szerintem működni fog. Okos, mi okos? Kiírja? Nem. Aha. Szerintem nem írta ki. Okés. Hamarosan rövidítve lesz az eszközre. Na, kíváncsi vagyok, hogy most akkor ez hogyan lesz. Szerintem addig, hogy ti itt ne unjátok, én leállítom addig a felvételt, hogy ti itt addig ne unatkozzatok, szóval mindjárt jövök. Addig is. Ha nektek ez egy másodperc lesz, nekem ki tudja mennyi idő, szóval, ja. Na minden, majd jövök. Puk! Nem sikerült megoldani a Chatterton-t, se Omegle TV-t se. Szóval folytassuk a YouTube-ozást. Folytatjuk a YouTube-ozt. YouTube-ozt folytatjuk. Megnézzük akkor a YouTube-ozt. YouTube. Megnézzük a YouTube-ot. Szóval akkor itt nyomunk egy ilyet. Jó. És akkor mire reagáljunk? Legyen mire reagáljunk, srácok? Jó, legyen ez Laura és Norman. Sneaker vadászat. Na. Ciao tutti. I'm sorry to interrupt, but we have a slight problem. Mit gondoltok, hogy ennyi influencer csinál üdítő italt, hogy ti gondolkodtatok-e már ebbe? Nem tudom, hogy ez most mindenkire rájött, először megjelent ez a Prime, nem tudom mikor. Ezek itt Magyarországon, de tényleg elkezdték most ezt az egész dolgot, és ez a versengés fog kialakulni köztük, ez a nézők közötti. Nincsen meg az a hype, üdítő, szerintem hogy hype-olsz fel? Hát sehogy, hát most mit hype-olok egy üdítőn? Hát... Na jó napot kívánok! Sziasztok! Hello, szia! Hello. Szia Laura! Szia. Norman! Péter Ádám, és akkor üdvözöljük a nézőket, ugye azért szerintem legtöbben ismernek titeket, már 6 éve videóztok, közel 400 000 feliratkozóval, már egy pár dolgot letettetek az asztalra így ilyen fiatalon, úgyhogy én nagyon szeretem, amikor ilyen fiatalon valaki belekezd valamibe, ugye most nem magamat szeretném dicsérni, de én is azért 13-14 éves korom óta azért kereskedek, ti meg nyilván a videózással foglalkoztok, úgyhogy tudom milyen az, amikor fiatalon le kell mondani bizonyos dolgokról, hogy elérjünk egy bizonyos célt. Örülök, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és eljöttetek itt a boltba, úgyhogy én azt is mondanám, hogy szerintem nézzünk körbe, hogy nagyjából megismerjenek kicsit jobban a nézők is stílusilag, hogy miket szerettek, mik a kedvencek, úgyhogy ugye Norman azért láttam az Instádon azért Jordan 4-eseket azért szereted. Hát igen, nekem nagyon jól állnak szerintem, meg annyira kényelmesek ezek a cipők az én lábamra, olyan jól rámennek, meg hát így amúgy mellékesen megjegyzem, nagyon szép kis üzletet csináltál, amúgy tényleg nagyon komoly a dizájn, szóval nekem nagyon tetszik. De hát igen, a Jordan 4-eket én eléggé kedvelem, és hát ebben még ezt úgyhogy kaja. voltak, hogy legmunkáim, de nyertem, úgy még 10 perc. Vagy hogy ezt megfigyelj. tényleg. 15 legyen inkább. Szerintem ott lesz valami. 14,9.
És amúgy nekem is volt kölcsönbe egyszer, mert én nem tudom, én sose vettem, vagyis így nem volt sosem így terve, meg ilyesmi, de hogy egyszer volt nálam kölcsönbe, és annyira jó, nem tudom, az olyan nem tudom mi fog meg, de olyan nem egyszerű, meg olyan. Látom, amúgy nagyon sok pulcsitok is van. Igen, pulcsiból van nekünk, ugye Travis, ugye róla beszéltünk lent, Represent, ugye ez most egy új márka nálunk, Unreal, ugye őróla biztos már hallottatok, magyar márka, illetve ugye Vilon, az ismert V betűvel a hátán, úgyhogy őróla nem is nagyon mondanék. Igen, Spiderek. Őszinte legyek, amúgy én mindig ránézek egy izére, ránézek egy ilyen Spider pulcsra, nem tudom, én régóta akarok amúgy ilyen, nekem nincsen még Spiderem, de tényleg most így nyárra csak ez tart vissza amúgy, hogy vegyek vagy ne vegyek, mert is jön a nyár, meg nem nagyon tudnám hordani, és akkor így csak így nővök is lehet, meg ilyesmi, és akkor nem tudom, kinőném, de biztos, hogy szerintem egy ilyen augusztus végén egy egész szettet kéne vegyek, csak nem tudom, hogy akkor ezek a dizájnok lesznek, mert például ez nagyon komoly szerintem, csak igen. Érzem is, hogy ilyen vastag az anyaga. Jó anyaga van nagyon, tehát a minőségi cuccok, tehát hogy kétségtelen. Ugye itt, hogyha például még tovább jövünk, ugye itt van egy-két Cubs pólónk, pontosabban 3, őróluk már biztos láttatok már, tehát őket nagyon-nagyon szeretik, tehát szerintem a pólóinkból belőlük adunk el a legtöbbet. Ez például egy csajosabb, nem tudom, mit gondolsz róla, hogy... Nagyon extrém, nagyon tetszik, meg nem tudom, tudod, mi ez a klassz amúgy? Hát amúgy nem, de amúgy jól néz ki. Egy jó kis cuki. Igazából legtöbben ugye, tehát árban is ő egy megfizethető póló itt a boltunkban, tehát 15.990. Én azt mondom, hogy ez pólóba az még egy elég megfizethető, meg nem tudom, hogyha megnézitek az anyagát is, tényleg jó anyagból van. Itt, hogyha tovább jövünk, itt van szerintem nekem a ruházatok közül a kedvenc márkám, ugye, hogy látható, ezt hordom, ugye Essentials-ből kb. Mindenem van, rövidnadrág, hosszú, pulcsi, rövidújú. Nekem van, vagy volt szettem, csak egy lánynál maradt a felső, de volt ilyen gatyám is, és ugyanez a szett amúgy, és annyira jó, de annyira, Laun is volt amúgy, annyira szeretem én is, és az egyik barátom kölcsönadott egy rövid gatyát is, egy ilyen barna árnyalatút, vagy ezt a beige, nem tudom milyen árnyalatút, és az is annyira jó volt, szóval annyit hordtam otthon is, meg és tényleg. Én nem tudom, például Laura, te mit gondolsz így az Essentials márkáról, hogy el tudnád magadon képzelni pulcsit is akár, vagy egy teljes szettet? Egy teljes szettet amúgy simán el tudnék, sőt még ezzel a TN-nel is. Amúgy nagyon jó, a szürke színben volt ugye Norminak is, és rajtam is volt, és tényleg nagyon jó, kényelmes volt, meg vastag is, de nem annyira, úgyhogy tök jó. Ugye itt van egy kollekciónk, egy elég megosztó darab nálunk, tehát amúgy meg nagyon sokat elvisznek ebből a színből, meg ebből, tehát ez a kettő a bestseller. Viszont ahogy látjátok, ugye ez a tüskés dolog, ez ugye nem mindenkinek tetszik. Igen. Nekem eleinte, amikor kijött, őszintén, nekem annyira fura volt, annyira nem tetszett, mondjuk ezzel így belerúgdosol valaki. Amúgy tényleg. Ez komoly, de nekem eleinte nem tetszett, és akkor így van egy barátom, akinek ez a szín, vagy a fekete? Nem. Ez a szín van neki, és most is voltam pont vele egy házi buliba, és ez a cipő volt rajta, és nem tudom, hogy például ilyen házi buliba is, meg ilyenek olyan jól néz ki, ahogy úgy nem tudom, olyan érdekes, meg egyedi. Nekem azt tetszik, hogy egyedi, nem látod ezt minden emberen. Hát ez biztos. Hát magamon annyira nem tudom elképzelni, de amúgy szerintem például rajtad, szerintem egész jó. Szerintem említésre méltó a New Balance is. Igen? Igen, tetszenek? Nekem tetszenek, mert amúgy azért is, mert olyan letisztultak, és amúgy nagyon sokan így nem is ismerik el, nem is nagyon... Főleg itt Magyarországon. Azért például, mit tudom, turistákon, ugye, akik bejönnek a boltunkba, ugye rajtuk látjuk a New Balance, főleg most azért azt szoktam észrevenni, hogy New Balance, és akkor Essentials rövidnadrág, Essentials póló, ezt nagyon sok külföldi turistán látom. Igen, de szerintem a New Balance nagyon kényelmes, meg az a mindennapokra tényleg ez a legjobb cipő, ez ilyen Air Force-al egy szinten van amúgy szerintem. Még egy kérdésem lenne, most így nyilván látjátok a mostani trend
trendeket, hogy mit gondoltok, hogy ennyi influencer csinál üdítőitalt, hogy ti gondolkodtatok-e már ebbe? Hát én őszintén, nem tudom, apával beszélgetünk amúgy erről. Nem tudom, hogy ez most mindenkire rájött, először megjelent ez a Prime, nem tudom mikor, meg ilyesmi a kiknek, a Logan Pauléknak és meg a KSI-nak. Ez tökre berobban nekik mindenhol, nagyon nagyot kerestek rajta, és akkor most ezek itt Magyarországon, de tényleg tudok mondani 2 nevet biztos, hogy ez, ja nem 3 ember, itt Magyarországon. Na, milyenek lettek a cipők, méretek? Őszintén jó. szólva, én nem tudtam, Tökéletes. nem gondoltam volna, ez ilyen jó lesz. Ez nagyon kényelmes, nagyon komoly. Én mondtam, hogy a New Balance-ok nagyon kényelmesek. Lau, neked a Military Blue? Tökéletes, nagyon jó, amúgy nagyon tetszik. Amúgy tök kényelmes, nem is értem, hogy mit Apa izéltek. is mit izélt. Hát én nem is értem apát, amúgy nekem nagyon jó kényelmes. A méret is pont tökéletes, úgyhogy tök jó. Jó. Köszönöm szépen. Akkor ezt a kettőt vissza. Jó, szuper, rendben. Köszi szépen. Köszönjük. Hallod, Ádi, amúgy, hogyha már így rajtam van a cipő is, meg ilyesmi, nem nézhetnék ez a szethez mondjuk egy pólót is fenn? De, gyere, menjünk. Neked is, szépen, köszönjük! szép nap. Puk, visszajöttem. És közben kaptam egy ilyen, nem promóció, nehogy nem promóció. Jó kis Adrenaline energia, nem energia, hanem ilyen Kid Body, de szerintem az energia az jobb lenne. De vitamin drink. Na, Dinak is a videójának vége. És szerintem Hogy szerinted ki fog eljönni a következő részünkben? megállítjuk, mert már úgyis vége. És akkor itt nem tudom fölbontani, el van ragadva, várjatok. Na, sikerült. És akkor itt pöccincsünk rá. Ez jó. Na, szerintem ez a videó ennyi lett volna. Iratkozzatok föl, lájkoljátok, nézzetek. És én Zsombor voltam. Sziasztok!